percekben a Kapuvár Néptánc Együttes ifjúsági csoportja lép színpadra. A Kapuvár Néptánc Együttes ifjúsági csoportja a Dr. Barsi Ernő Alapfokú Művészeti Iskola végzős növendékeiből álló utánpótlás együttes, amely egyben közvetlen átmenetet képez az alapfokú művészeti képzés és a felnőtt tánc együttes között. A 16-19 éves fiatalok már önálló együttesként működnek az iskola keretein belül. Munkájuk, felkészülésük és színpadi gondolkodásuk pedig sok tekintetben már egy klasszikus értelemben vett felnőtt néptánc együttes világát idézi. Az ifjúsági együttes 2018-ban alakult, azóta pedig 2 évente új generációk formálják tovább az együttes arculatát és művészi világát. A csoport felkészítő pedagógusai Serkuku Cseszter és Gálik Gábor. Műsorukban ma az együttes lánytagjaitól moldvai táncokat láthatunk.
Utolsó fellépőként a Kapuvár Néptánc Együttes következik. A Kapuvár Néptánc Együttes 1989-ben alakult újjá. Az együttes elsődleges célja a Rába közé kapuvári táncok, népdalok, szokások megőrzése és átörökítése a jövő generációja számára. Munkájukban kiemelt szerepet kap a közösségi nevelés. Rendszeres résztvevői megyei, régiós és országos néptánctalálkozóknak, fesztiváloknak. Az együttes mai műsorával Kapuvár múltját idézi meg, Kapuvári Táncmozaik címmel. Kapuvári dalok, táncok, viseletek jelennek meg a műsorban. Igazgató és együttesvezető Csitei Gábor. Művészeti vezetők Gálik Gábor és Gálik Klaudia. Kísér Lakatos Áron és zenekara.